A nyári fesztiválon azt gondoltuk, hogy a proaktivitást tesszük a fókuszba, ami azt jelenti, hogy mindenki tehet érte, nem várni kell a megoldást politikusoktól vagy másoktól, hanem mi, a Csabi, meg én, meg mindenki, ti változtathatunk a világon. És ha elérjük a kritikus tömeget, akkor meg fog változni a magyar mentalitás.